Az Ovikréta online felületét látjuk, ahol különböző füleken érhetjük el azokat a tartalmakat, amely hozzátartozik egy óvodai csoport vagy egy pedagógus mindennapjaihoz. Amiért esetleg jó lehet az óvodának, azért mondom ezt, hogy jó lehet, mert ez a rendszer még feltöltés alatt van, tehát most fejlesztés alatt van, már kipróbálták ezt a rendszert óvodák, és ez a kipróbálás után ők elmondták azt, hogy mik azok a rendszerben, amiket még javítani kell, és ezek a javítások most történnek meg. Ami már működik, hogy feltölthető volt a Kréta rendszerbe a gyereknévsor, feltölthetők voltak a csoportok, és tulajdonképpen már elindult ez a működés szeptemberben, és a 2024-25-ös tanévtől ez már működik is az óvodákban. Az Ovikréta jelenleg fejlesztés alatt áll. A szakember elmondta, az online rendszertől azt várják, hogy átláthatóbbá tegye az adminisztrációt. Így a gyermekekre is több ideje marad a pedagógusoknak. Tehát a három rész, amiről beszélnünk kell, az egyik az, hogy a fenntartó is becsatornázódik ebben, mert látja a felületből azt a részt, ami rá vonatkozik. Például a vezetők, a nagyvezetők, tehát az intézmény igazgatók teljesítmény céljait látja, és el tudja dönteni, hogy ez koherens-e az önkormányzatnak az oktatás politikájával. Tehát mindig van egy konzultáció a fenntartó és az intézmények között. Az intézményvezetők szintén látják a feltöltött teljesítmény célokat, a pedagógusokét is, és a vezetőtársakét is, és tulajdonképpen a célok megvalósulására is tudnak fókuszálni, amit dokumentumokkal alá lehet támasztani. Ezt a Krétában szintén fel lehet tölteni. Tehát van egy teljesítmény cél, ami, illetve hát a pedagógusoknál 3, a vezetőknél 4 teljesítmény cél, amit ha az év során megvalósít, akkor az dokumentumokkal a Kréta rendszerbe alá tudja támasztani, és ezt a béremelésének, a későbbi minőségi béremelésének az alapja lesz. A rendszer információihoz csak kompetens személyek férhetnek hozzá. A felületen különféle nyomtatványok is elérhetővé válnak, ezzel is segítve a szülői kapcsolattartást. A másik oldala pedig az, hogy ami az adminisztrációs rendszer működését segíti, tehát ezen a fent vannak a csoportok, fent vannak a gyerek névsorok, fent van a csoportnapló, fent van a felvételi mulasztási napló, és hát minden óvodai dokumentum felkerülhet, és itt is fel lehet tölteni különböző olyan háttérdokumentumokat, ami segíti a működést, fel lehet tölteni nyomtatványokat, amit a szülő használ mondjuk a gyermeknek a hiányzás igazolására. Ezért lesz jó a szülőnek is, hogy tulajdonképpen ő is be tud ebbe majd kapcsolódni. A későbbiek folyamán, ha elkészül a szülői fül, akkor a szülő elégedettségi dolgait fel tudja tölteni, tehát kérdőívet lehet a szülővel kitöltetni, a hiányzásokat lehet ezen majd jelezni. Tulajdonképpen most van kialakulóban, amit az iskola rendszerben már állítólag szeptembertől működni fog, hogy az orvosok már az igazolást ezen a rendszeren keresztül küldik el az iskolának, mégpedig úgy, hogy az ESTT-t összekötik az Ovikréta rendszerrel. Az intézmény igazgató azt is elmondta, Nyíregyháza önkormányzata minden helyi óvodai csoportnak igyekszik laptopot biztosítani. Az eszközzel azt segítik, hogy az Ovikréta rendszer minden pedagógus számára elérhetővé váljon.